És pontosan és precízen azokat a mozdulatokat látják, amikor a műszaki alakulat, jelenleg a Szolnoki Műszaki Mentőegység finoman, sérülésmentesen, egy teljesen összeroncsolódott autóból kiveszi a személyt. A haját, tényleg, mi lenne délután levágnom a hajadat, hogy kennék a vágyat? De valami megáll, akkor balé van. Valami kiállott átjön, megáll a haj, akkor jó. Hogy megfordítom a kádon, és kis másik oldalt hívni. Olyan aranyos. Na. Elég jó körülmény. Hagyjál meg a és ezt érted, tegnap mondtam, jó? Na, ugye mindjárt leesik a teteje. Már nincs. Igen. De fújják a ágyat. Látod azt a narancságát? Apád is olyan maradságát. Mert igen, már egy örökkel panikáltam rajtam. Az orrot kedveltem, én de futamidőtek el. Hát találtam, vártam a futamot. Dukó, az még nem volt rajtam, de már rajtam voltam mellé, a gerincélőn. Szerintem ezek az utolsó pillanatok, most már hozzáfért a mentőegység Átjöttek rajtam, vákumágyba vittek. a vezetőhöz. Most